Április 6-án reggel 6 órakor a tiszaújvárosi székhelyű 6-os számú egyéni országgyűlési választókerületben is megnyíltak a szavazóhelyiségek ajtói, hogy este 7 óráig fogadják a névjegyzékben szereplőket. Az idei választáson már az új eljárásjogi szabályok szerint adhatták le voksukat az állampolgárok, a kerületek határait is átrajzolták. Borsod-Abaúj-Zemplén megyében Szerencsét a tiszaújvárosi székhelyű 6-os számú egyéni választókerülethez csatolták. A városban a korábbiakhoz hasonlóan 10 szavazókört alakítottak ki, bár ezek közül a helyszínekben és néhány közterületben történt változás, amiről a szavazásra jogosultakat időben tájékoztatták. A 6-os számú választókerületben 17 induló jelöltből és 18 listát állító jelölőszervezetből választhatott 78.794 szavazásra jogosult. Vasárnap a délelőtti órákban még Szerencsén csak kissé haladta meg az országos átlagot a részvétel, azonban az idő előre haladtával egyre többen járultak az urnákhoz. A szavazókörökben a szavazatszámláló bizottságok fogadták a voksolókat, okmányok alapján ellenőrizték a személyazonosságot és az érvényességet, majd átadták a választónak a jelenlétükben lepecsételt szavazólapokat, melynek átvételét a névjegyzék aláírásával kellett igazolni. A szavazófülkében döntöttek a támogatott jelöltről és a listáról, majd a lapok borítékba, azt követően az urnákba kerültek. Szerencsén is folyamatosan növekedtek a részvételi mutatók, ami 17:30-kor már meghaladta a 60%-ot. A szavazókörök 19 órakor zártak be. A 6-os körzetben 58,62%-os, Szerencsén 64,22%-os volt a megjelenési arány. Miután bezártak a szavazókörök, megkezdődött a fel nem használt szavazólapok ellenőrzése, jegyzőkönyvezése, ami után felbontották az urnákat és megszámolták a szavazatokat. Az előzetes eredmények alapján az egyéni jelöltek közül a Fidesz-KDNP színeiben induló Mennyi Roland kapta a választókerületben a leadott érvényes szavazatok 40,78%-át, így várhatóan átveheti majd a mandátumát. Balla Gergő, a Jobbik jelöltje szerezte meg a voksok 29,58%-át, Pap Zsoltra MSZP együtt DK, PM, MLP képviselőjelöltjére a választásban résztvevők 23,35%-a szavazott. Mivel az idén már egyfordulós volt a választás, így az a jelölt került be az országban kialakított 106 egyéni választókerületből a parlamentbe, aki a legtöbb érvényes szavazatot kapta.